Bolyer Gábort nevezték ki a labdarúgó NB1-ben szereplő ZTFC vezetőedzőjének. A szakember munkáját Makra Zsolt, Dürgő Péter, Vlaszák Géza és Zombori Regő segíti. Az élvonalbeli mezőny egyik legfiatalabb trénerével egy éves szerződést kötött a klub, ami további egy évvel meghosszabbítható. A kékfehérek legutóbb februárban váltottak edzőt. Akkor a csapattal az NB2-ben bajnoki címet szerző Dobos Barnát Márton Gábor váltotta. Utóbbi vezetésével a csapat remek tavaszt produkálva elkerült a kieső helyről, és a hetedikként fejezte be a szezont. A sikerkovács azonban nem maradt, mivel elfogadta az ezüstérmes, s ezzel európai kupában induló MOL Fehérvár FC ajánlatát. Helyére most az a Bolyer Gábor érkezik, akinek célja, hogy a lehető legjobb eredményt érje el az együttessel. Nekünk is az elsődleges célunk, hogy továbbra is első osztálycsapat legyen Zalaegerszegen a következő szezontól, illetve természetesen szeretnénk azért azt a szintet azt megközelíteni, amit a Márton Gáborék elértek, hiszen ez egy komoly teljesítmény volt az utolsó fordulókban, és ez ugye azért nem kiegyensúlyozott és jó teljesítményre lesz szükségünk. Szeretnénk azt is, hogyha nem kellene egy percükség zúlni azért, hogy meghosszabbítjuk el a tagságunkat. Nyilván ez is egyfajta kiegyensúlyozottságot követel majd megtőlünk. Emellett pedig azért a látványra is szeretnénk hangsúlyt helyezni. A klub vezetés mindenképpen magyar edzővel képzelte el a jövőt. Az új mesterre azért esett a választás, mert korábban többször is bizonyította szakmai felkészültségét. Szeretünk volna olyan edzőt találni, aki nagyon motivált, elkötelezett, és reményeink szerint tudja folytatni azt a munkát, amit ugye már Dobos Barna után Márton Gábor tökére fejlesztett. Nyilván új játékosokkal, három jelöltünk volt, és Bolyer Gáboron éreztük a leginkább azt, hogy minden áron Zalaegerszegen akar dolgozni, és hisz ebben a csapatban, hisz ebben az elképzelésre, filozófiában, amit felvázoltunk elé. A Magyar Labdarúgó Szövetség időközben elkészítette az élvonal sorsolását. A ZTE az első öt fordulóban sorrendben a Székesfehérvárral, a Mezőkövesdel, a Fradival, az MTK-val és a Diósgyőrrel találkozik.